keresték, amíg élt az én szegény feleségem. De hát a feleségemet 10 nap előtt elszólította a jóisten. Egyedül maradtam a házban. Hát nem éreztem otthonosan magamat ebben a nagy csendességben. Gyermekem sem maradt. Hát a harcnak odaadtam ősényi árváinak a kis földet, jelölővegyének, a szántosan lovakat, Gurinak, amikor leért a kis vadonkája. Most az erdő az orgonok, a sudárfejlők, karácsonyfáj, a gyertek, s vörösök a csillagok. Nekem ez a legszebb karácsony este, amit érhettem. Szegény álma fiú voltam, mostoha nevet. Már gyermekkoromban csúsztam arra, hogy szegény gyermekeknek nem hoz az adjan sem karácsonyfát, sem piros kalácsot. Máté bácsi volt az első ember, aki szeretettel volt iránta. Türelemmel tanított, mesterségre, becsületre és imádkozni. Nekem ilyen szép karácsonyfáig még sohasem voltak semmilyen mester, semmilyen békés szentestén. Ha kisebb megpihentünk, együtt indulhatunk, nem addig hadd énekeljünk valamit együtt indulhatunk. Mennyből az angyal eljött hozzátok, pásztorok, hogy Betlehembe sietve menve, lássátok. Piasit hallgatott. Milyen gyermek? Honnan került ide, te kicsi lélek? A városból jövök, és az Alexis Máté bácsit keresem. Engemet? Igen, annyit gyártolásod, hogy keresem el az élet Máté bácsit, és kérek tőle tanácsot. Hát gyermeknek közel a tűzhöz, de egészen átkoztál. Megmerevettek a kezeit, átadott a lábverni. Hogyan is juthattál a nagyvárosba ide a havasra ebben a nagy ítéletidőben? Figyeltem a percecsapasokat. Hogy hívnak? János Kárnak vagyok, hogy a városban mindnap pár golyácsnak. Nem feltél a vadállatoktól? Járnak ám karpasok is erre? Nem féltem. Hogyan engedhetek el a szüleid egyedül? Nincsenek szülők. Árva gyermek vagy? Igen, édesapámmal nagyon régen volt. Alig emlékszek rá. Édesanyám 20 éveken át sem vettél a fekete ruhát. Sok musliás nehéz munka végül sírva vitt édesanyámot is. Halálos anya napodva akart tanácsot adni, de már ne fejezhette be, amit mondani akart. Azt a szívet megtalálod, és már nem tudtam mondani, hogy megfordít pedig magamtól nem tudunk kitalálni. Azt mondják, azt a szívet csak az is leheti, akinek önmagának sorra szíve van. Azért jöttem igaz eltérő a havasat. Megkérdezem már, hogy csinál valamit erről a szívről? Tudom, gyermekem, de te azt mondod magadtól nem tudod kitalálni. Pedig te magadtól is kitalálhattad volna. Hiszen én csak az első osztályt végeztem el. Írni, olvasni is csak keveset tudok. Nehéz dolgot pedig egyáltalán sem tudok kitalálni. Hozzám azért küldtek téged, mert azt mondják, arany szívem van. Kell ismernem azt a szívet. Én pedig azt mondom neked, tiszta szíved van. Te is kell ismerd azt a szívet. De nem tudom, hol kell keresni. Majd én megmutatom neked azt utat, mert azt a szívet, amelyet keresel, az a tulajdonság, hogy örömet tenni abban, ha emberek vezetik őt hozzá. Tehát oda visz engem? Ma éjszaka. Ha igazán ráma gyermek van, hát maradj velünk itt a tanyán. Éppen szükségünk lenne egy ilyen jóra való szorgalmas kisfiúra. Tényleg mindent nekünk rőzsét, forgácsot, nyáron pedig gombát. Ugye, Máté bácsi? El sem engedném többé. Ennek neki valastére melegnek feje. Hozd elő, fiam, ha jobb pibbelkecsemet, azt adom a gyerekre. No, fiúk, azt hiszem, indulhatunk. Töltsétek fel a gyermeket is. Vegyétek el a lámpákat, s a botokat. Nem menjünk a part felé, nagyon meredek. Az ilyen havas, húszos időben veszélyes is. Inkább átmenjünk az erdőt, de elő nehogy irányt tévesztés. Fohászoljatok, fiúk. Jánoska, gyere ide középre, tedd össze a kezdedet, állvák ki már hamarabb utazékre. Imádkozzál, mielőtt a nehéz útra térnénk. Gondviselő Isten kér a szegény Jászlót, támogass bútunkat, majd bajunkat látva, lelkünknek kérjük, ne legyen bántás a világot megváltó Istennek válasz. Add ide a kezed, kicsi fiam, elviszlek ahhoz a szívhez, amely úgy fog szeretni téged, mint édes saját szíved. Ti pedig énekeljetek. Kire kis terecske, Betlehemi hercegecske, ti miértünk megszülettél, a pokoltól megmentettél, karácsonynak éjszakáján.
még annál is jobban. Jézusunk szíve annyira szeret minket, hogy a mennyország minden szépségét, gazdaságot sem tudna visszatartani. Úgy hagyta értünk a teget, leszállt a földre, várta a hideg éjszakát, hogy velünk egyszerű emberekkel élhessen. Ilyen ábrajancsi voltam, és már tudom, hogy édesem nem akar máshoz tud lenni, mint Jézusnak szerető szívéhez. Igaza volt Matyi bácsinak, ezt magamtól is kitalálhattam volna. Én azonban csak most a Jézus hajásznál dőltettem rá, hogy ő mennyire szeret minket. Én most már boldogan csinálom, ennek semmi sem kell. Örüljetek ma mindjárt a kísérő születésnek és boldogan csinál, hogy örüljenek. Dicsértessük az Isten szent neve most és mindörökké. Csendesség, szentségesség, mindennek nyugta még, nincs fenn más, csak a Szent Szület vár. Drága Istenünk álmainál, Szent Fiú, aludjál, Szent Fiú, aludjál. Már lehetnek fényes csillag, Betlehem égen, mindenkinek mutathatnám az utat a sötétben. Bár lehetnék kicsi jelzők, puha szalmafekek, átölelném az Úr Jézus mindkét kezemben. Bár lehetnék tiszta szívű gyermek, kérlek téged, drága Jézus, bennem is szíves meg. Álmodik a fenyőfácska odakin az erdőn, ragyogó lesz a ruhája, ha az nap eljön. Csillag fenn a hegyre, gyertya lámpja lóban, dallal várjuk söröt már, boldog otthonunkban. Legszebb álma mégis az, hogy mindenki szívébe, közvetőbe Szent Karácsony ünnepén a béke. Adjányra karácsony, harag csendül, megszemül, messzes dolga hajónak. Az én kedves kis falunkban, karácsonykor magába száll minden élek. Minden ember szeretettel, borul földre imádkozik. Az én kedves kis falunkban a messiás boldogságot szokott hozni. A templomban hosszú sorban indulnak el ifjak vének. Az én kedves kis falunkban hálát adnak a magasság Istenének. Mintha itt lenn a nagy Isten, szent kegyelmes sok leszállnak. Az én kedves kis falunkban